Hát ne szabd már le a lányokat, hát itt jönnek. Itt picsárat mutasd elő. Hozzak Hozzak fürdőt neked? Nem rakott Enikő, mi? Enikő nem pakolt neked. Hát, hogy tudod, hogy basztuk az, amit nem kerültem volna a passzisó. Ó. Sziasztok lányok. Prenzi docs. Jó. Mostától sűrűtös kell. Nem mostam meg, Gergő hozza neked majd mindjárt. Ó, de címkés papucsod van. Nagyon jó, akkor hozott bátyjuk. Vedd le a pólódat, tesó, honod alja tiszta kutya. Hát most jó a kis hátodat? Hát az kicsi volt. Dobjál, Geszi. A kurva anyját. El vagy nem kell? Tessék, fog már meg. Jaj, elszakadt a pólom, bazd meg, a kurva szántokat. Hát, miért a mi kurva szánkat? A legjobb pólom, bazd meg. Itt van az a batom, már hihetek. Gyorsan bezár az étterem, 3-4-80 tesó, 4 óránk van, odaérünk. Tesó, futásba, 3-4-80. 3-4-80, bátya. 8-ig van nyitva. Baba, sampon, hajra. Jaj, Ezt kap be, Iván! Kormásodás ellen! Sampon! Valaszka meg a nem korpácsos. Nézzél ide, barátom, nézzél ide. Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Júj. A kis nadrágot tiszta, hogy tudja. Mennyire elő a faszomba. Megköcsögök a hajtom, faszi. Van ám tusoló is. A tusoló, kérem szépen, ott van. Tényleg sampon van? Tehát korpásodás ellen. Van tusfürdőm is. Nekem is. Hát és akkor miért a gecsi nem adott ki? Elzőtt ki. Ez esett a kezembe. Hogy maga bele, baszki? Azt a kurva életben. Mindegy, anyaposzának. Figyeld meg. Jaj, kövér bojlátest. Faszi tiszta sampón vagyok, Bartman. Gesztiből belegergő. Faszom beléd ebbe a habos szarba. Tudnál sietni, mert tényleg kívül. Vizes papucsa mennek a... Tesó, 3-8 elmúlt. Vizes papucs. Mennénk, 8-ig van nyitva. Jó van az új samponágom a faszomba. Nézd, csak a kollégát megy a tusolóhoz. Hol mész? Tusolni. Oké. Jó, köszi. Geszik, így bazd meg. A segedet meg sem mostad? Ilyen ízzel picsával akarsz odajönni? Így. Siettek a gecibe. Jó, már homokos lesz a lábad úgyis, mire odaérünk, na. Parfümöd van, vagy valami? Nem kell, de ez a dolog, se parfüm, Mindent adok, esküszöm. se semmi. Gyere már, 3-8, elmúlt bátya. 8-ig van nyitva az étterem. Jó kicsi papucsot vettél. Mennyi volt? 4000? Mennyit fizettél? 5090-et? Jó van Enikő, semmi baj. Dobd már ki ezt, légy szíves. Hova mész? Erre van. Fuss el! Törölközöm el menjek, hogy mi a faszta? Dobd le Ducatóra! Rögtök mi? Faszikáim! Gyere már! Így akarsz félmezteni jönni? Csúri jössz? Csúri vagy? Hú, hogy nem meg a bele. Rakard el valamivel. Na. Hello, de... Hát valami erősebb légyen már ebből. Erre figyelj neki. Ó, baba illatod lett.
Baba, gyere. Baba, gyere. Gyere, Rokko. Á, bazd meg, én így még soha nem zuhanyoztam, geci. Egy 10 percre van. Nem volt tekenő, mi? Hova mész? Hát pénzt megyek már. Gyere már! Barátom. Balog, mennyasszony. Na, állítsad le a kamerát, bátyja, jó? Gyere, na. Na, itt van a kis napszemcsi, gyere, Rokko. Gyere, csúri fiú. Magdaléna. Hallod, most már visszaadhatom ezt a Hogy kapszik a papucsom, bazd! Hát, Gergő, basszol. Erre kell menni a köves úton végig.